Sziasztok, gyerekek! Az előbb odaraktam a mai ebédemhez a csülököt főni, nagy lábosba, nagy vízbe a gáztűzhelyre, aztán hát kell egy kis idő, még fölfor, ki ne fusson a víz, ott akartam maradni mellette, és na mondom, kinyitom az ablakot, és kikönyökölök egy kicsit a friss levegőre. És ahogy kinéztem, és láttam ezt a havas tájat, megcsapott ez a kis hűvösség. Eszembe jutott, beötlött egy pillanat, hát sok-sok évvel ezelőtt, hány évvel ezelőtt, nem tudom, legalább 30, több mint 30 éve. Ugye fiatalon tengerész voltam, és egy északi svéd kikötőből Udevallában berakottunk, valami újságpapírt vittünk bankokba, és onnan elindultunk, hát -20-valahány fok volt, már nem emlékszem, 20-23 vagy így körül. Ott fönn minden csupa jég volt, a hajó is nem győztük leverni a jeget. Egy hét alatt ledöngettünk a Szuezi csatornáig, ugye, és az átkelésre készülődve, és ott a Port Saidnál ledobtuk a horgonyt. Na most, ugye hát nem is tudom, hogy hány fok volt, de emlékszem, hogy napi 6 vagy 7 foknyi volt a hőmérséklet különbség, ahogy összeadtam, vagy kiszoroztam. Ott volt -24, ott pedig lent olyan 16-17 fok volt, ugye hát a Földközi tenger déli részén, Afrika északi partjainál januárban ennyi a hőmérséklet, 16-17 fok. Na most ugye mosolyogtunk az arcokon, hogy kamádba, meg újas kesztyűbe, aztán söndörögtek, meg sapka a fejüket. És aztán ugye mellénk állt egy hajó, már nem tudom, hogy milyen náció volt, amelyik meg a Vörös-tengerre, és akkor egymás mellett állt két hajó. Mi fürdőgatyában voltunk, de -20 után nekünk simogatta a testünket a nap, mi dobáltunk le mindent magunkba. Akik megjöttek a Vörös-tengerről a tengerészek, azok meg garbópulóverbe, meg ott nevettünk rajtuk, hogy hát ilyen szerkóban vannak. És ez a pillanat jutott most az eszembe. És hát ebből ugye komoly dolgokat le lehet vezetni, mert mi következik ebből? Ugye? Ebből az következik, hogy minden, ami van a világunkban, minden, amit mi érzékelünk, minden egy délibáb, egy káprázat. Semmi köze nincs a valósághoz. Mert ott a Port Saidi vizeken, Horgonyon, ott ugyan két embercsoport volt, és az egyik csoportnak már pelege volt, a másik marhára fázott, az egyik csoport fürdőgatyában volt, mert ugye a Svédországban, a másik meg Szudánból döngettek fölfelé, és majd megfagytak ugyanazon a helyen. Tehát a valósághoz tulajdonképpen az érzékelésünknek az égvilágon semmi köze sincs. Mindnyájan álomba vagyunk, sőt az egész létezésünk egy nagy álom. Na most ezen el lehetne keseredni, de minden rosszban van valami jó. Most ebből az adódik, ugye, hogy egyrészt a szenvedéseink, hogy amikor a Szudánból jövünk fölfelé a Vörös-tengeren, és ugye majd megfagyunk a Földközi tenger déli felén, ugye az is csak déli báb, de ezt a déli bábot mi magunk tudjuk irányítani, hiszen minden attól függ, hogy mihez viszonyítjuk. Tehát ha a csúcsainkhoz viszonyítjuk a pillanatnyi helyzetünket, akkor mindig szakadékban érezzük magunkat, de ha az eddig megtapasztalt mélypontunkhoz viszonyítjuk magunkat, akkor meg hú, hát dombon vagyok.
Hol vagyok én az árvíztől? Jöhet az árvíz, mert én napon vagyok. Hát ahhoz képest, amiket átértem, ahhoz képest ugye sokkal jobban vagyok. Tehát föl tudjuk használni ezt a déli bábos állapotot is a saját magunk javára, és akkor már nem is olyan keserű, és nem is olyan kilátástalan és hazug ez a déli báb. Mert a déli báb is attól déli báb, hogy nem látjuk át, hogy megyünk ott a Hortobágyhoz, és keresünk a 9. hidat, vagy a nem tudom én melyik debreceni nagy templomot, és mire odaérünk, ahol láttuk, nincs ott semmi. Ha átlátjuk a déli bábot, akkor a déli bábnak a déli báb jellege megszűnik. Tehát ha tisztában vagyunk a szubjektivitásunkkal, tisztában vagyunk, hogy csak viszonylatok között az objektivitás teljes hiányában tudunk itt tapogatózni, akkor már is tisztában látunk. És gyerekek, akkor meg mi a baj? Igaz? Sziasztok!